Hogyha kíváncsiak egy olyan éjszakára, ahol hétágra süt a nap, egy olyan kocsi útra, ahol rénszarvasok vághatnak át előttünk, és persze a kontinensünk legfelső pontjára, amely után már tényleg a világ vége következik, most mindenképp tartsanak velünk. Riporterünk Czakó József egy őrült maroknyi csapatot kísért el a Föld egy ritkán mutogatott vidékére. Az évszázad jégviharával kezdődött, és a soha le nem nyugvó nap látványával ért véget Nordkapon. Közben pedig 4500 kilométeres utazás az európai szárazföld legészakibb pontjára. Ám még a szlovák határig sem jutottunk, amikor Bán révén soha nem látott jégeső zúdult a falura, amiből mi is rendesen kaptunk. 5 perc alatt ilyen lehet látni majdnem 20 cm jégeset. Szétvert az összes létező, a környék összes létező palásházát. Az utóbbi időben annyira divatos katasztrófafilmek elevenedtek meg, csak hát ez a hátborzongató valóság volt. Az előbb 38 fok volt benne az autóban, most már 27 van. Azt jelenti, hogy a külső hőmérséklet szerintem leesett ilyen 18 fokra. Nem még is inkább délre. Bán révén milliárdos kár keletkezett, a háztetőket szitává juggatta a jég, de bármennyire is sajnáltuk a helyieket, tovább kellett mennünk, hiszen előttünk még több ezer kilométer állt. De a jégvihar után senki sem hitte volna, hogy az északi sarkkör közelében rövidnadrágos, szinte mediterrán hangulatot találunk. Vágjunk is a közepébe, egy ilyen hosszú tájékozódási verseny semmilyen szempontból sem kéjutazás. Épp úgy meg kell küzdeni a rendkívüli szúnyoginvázióval, mint a nyaktörő tereppel vagy a technikai problémákkal. Egy idő után pedig már az sem hagyja meg az utazót, ha éppen eltűnik előle az út. De ez is egy próba, tehát én most itt azt próbálom, hogy én az élet második térfelén, 50 év fölött tudom teljesíteni azt, amit mások 50 év alatt. És úgy néz ki, hogy tudom. Jól esik. Lajos a Crazy Doctors csapattagja. Nevükből adódik, hogy mindketten orvosok, de van a mezőnyben autókereskedő, egyetemi hallgató, extrém szakács és reklámszakember, szinkrontolmács vagy programozó matematikus. Utóbbiak a sarki hippik, akik a mezőnyhöz csak Finnországban csatlakoztak egy szépen kidekorált autóval. Hát, mi az égből pottyantunk. Először is elrepültünk Stockholmig. Stockholmból áthőztünk Helsinkibe, Helsinkiből átkompoztunk Tallinnba, és ott találkoztunk veletek. Most pedig nézzük, merre is jártunk eddig. Szlovákia és Lengyelország érintésével Litvániában megérkeztünk a Baltikumba. A hajdani kényszerközösséget jelentő Szovjetuniónak még ma is megvannak az emlékei. Katonai sapkákat és szovjet kitüntetéseket csak is itt érdemes venni. Ez eredeti 1990-es, néhány az orosz, néhány pedig a szovjet időkből való. De a szovjetek kólája, az erjesztett barna roskenyérből készült kvász is üdítő ajánlatnak tűnt. A Szovjetuniónak, Oroszországnak a hagyománya, ha úgy tetszik, ez minden szovjet állammal megvolt annó. Úgyhogy nagyon izgalmas, édeskés íze van. Gábornak pedig már csak hihetünk, hiszen a Szovjetunióban töltötte gyermek és ifjúkorát, szülei hűtőgépeket exportáltak. Egyetemistaként pedig finnül is megtanult, így a Helsinkibe tartó kompon egy rögtönzött finn nyelvleckét tart. Vannak ilyen nagyon vicces szavak is, például a kuka az azt jelenti, hogy kicsoda, a puna vagy a punainen az azt jelenti, hogy piros, és vannak ilyen nagyon tiltó szók is, mint például a persze, soha semmilyen körülmények ezt nem mondjuk, az azt jelenti, hogy fenék. Ezeket ígérem, megfogadjuk, máskülönben a finnek is hallottak a rokonságról, és még a Nemzeti Park őre is sorolja a hasonló hangzású szavakat. Veri, ez vért jelent. Vér. Veri, vér, és van egy másik szavunk is. Keszi, kéz. Most pedig nézzük, miről is szól maga a verseny. 2 kategória van, a GPS-esek csak koordinátákat kapnak, és ezek alapján kell megtalálni jól eldugott pontokat. Olykor akár egy romos házban, valahol a Baltikumban. Megvan, Gyula? Még nincs. Fiatalságnak adtam lehetőséget, hogy keresgéljem. Vagy éppen össze kell számolni az évszámokat egy szobron. 64, 70, 76. Nagyon hosszú a verseny, 10-12 órát levezetünk naponta, és hát egyre inkább fáradunk, most már a 7. napon vagyunk. Következő állomás Limbazsi. Ott egy pálcával rendelkező tanát kell keresni.
A másik kategória a map, ők csak is térképek alapján tájékozódnak. Köztük valódi amatőrök is ringbe szállhatnak. A Picasso kalandjai csapatban például egy férfi mellett 3 hölgy foglalt helyet. A Tak Mosna csapat pedig egy kényelmes kis busszal, jelentős filmkészlettel és monitorral vágott neki a 4500 kilométernek. A pálcás tanár persze előkerült, esténként pedig előkerülnek az útközben összegyűjtött történetek is. Hogyan lehet bosszút állni 2 hímnemű organizer? Na mesélj! Na! A mókamester és főszervező, vagy ahogy önmagát előszeretettel hívja, a bazinagy organizer Nagy Miklós. Ő második lett a kaukázusi kalandokon, és ő volt az első magyar, aki megnyerte a Budapest-Bamakót. Egész évben tájékozódási versenyeket szervez. Egy helyben maximum fél órát képes eltölteni. Filozófiája szerint, akik beneveznek egy ilyen versenyre, megérdemlik, hogy esténként hullafáradtan essenek be a táborba, hisz ezért jöttek. Párkapcsolatban is szoktam javasolni egy ilyen versenyt, mert ezek a versenyek nagyon nagy vízválasztók a barátok között is. Láttam már nagyon nagy több éves barátságokat tönkre menni, és láttam párnapos barátságokat kialakulni, úgyhogy azóta is barátok, és lehet, hogy talán ők is maradnak. Igazából bajban ismerszik meg a másik, és egy ilyen verseny folyamán azért szokott lenni bajban jócskán. Szóba álltok még miután hazamentek Budapestre egymással? Persze, természetesen. Tényleg? Megerősíted? Megerősítem. Viki? Én is. Dóri és Viki a mezőny egyetlen női párosa, ráadásul a nehezebb GPS kategóriában indultak el. Ők még akkor sem keseregtek, amikor menteni kellett őket, és erre többször is volt példa. Az egyikőjük vezet, nem cserélgetnek, tehát az egyikőjük vezeti végigazdávat, a másikőjük navigálja és keresi a pontokat. De az útra helyezett tonnányi kövek sem jelentenek akadályt. Az 1000 tó országában, Finnországban több mint 186 000 tó van, és még ennél is sokkal több a szúnyog. Aztán a vérszívók mellett felbukkannak a rénszarvas csordák is, csak lazán az úton vagy az út mellett hatalmas csordákban vonulnak. A norvégiai Altában pedig a több ezer éves sziklarajzokon azt is megfigyelhetjük, hogyan élt együtt az ember a rénszarvasokkal. Kicsit hideg, kicsit nedves, a nadrágom ez kicsit ázít, de amúgy tök jó. Szóval kellemes itt pihizni a hó tetején és nézni a fjordot. A sarki hippiket júliusban virágzó orgonával és némi hóval köszönti Norvégia. Ők térkép kategóriában versenyeznek, folyton kérdeznek, keresnek és találnak. Néha ugyancsak trollokat, akiket egyszerűen imádnak Norvégiában, máskor pedig egy mennyasszony a fjordok melletti esküvőn. Általában 30 körül szoktak itt házasodni. Korábban inkább olyan 20 évesen. Havas hegyek és fjordok, legelésző rénszarvasok, lélegzetelállító természeti szépség. Ez Norvégia a sarkkörön túl. De erre a versenyre mindenki másért jött. Gábor például azért, hogy végigugrálja Skandináviát, és ilyen különleges képeket készíthessen. Olyan fotókat szeretnék csinálni, ami nem teljesen olyan, mint az átlagos turistaképek, úgyhogy minden arról szól, hogy én ugrok valamilyen háttér előtt. Már csak egy közel 7 kilométeres alagút, 200 méterrel a tengerszint alatt, és a túloldalon ott vár Nordkap, az északi fok. 300 méterrel vagyunk a Jeges-tenger fölött egy sziklafalon, a távolban pedig semmi föld. Innen északra, mintegy 1200 kilométerre már az északi sark van. Ez a legészaki pontja az európai szárazföldnek. Most jelenleg északabbra vagyunk, mint Alaszka, és északabbra vagyunk, mint Izland, sőt északabbra vagyunk, mint Grönlandnak a déli részei. Úgyhogy joggal mondhatjuk azt, hogy ez a világ vége bizonyos szempontból. Éjfél és napsütés itt a világ északi fokán, miközben a bolygó túloldalán éppen a labdarúgó VB döntőt játsszák, és miközben otthon hőségriadó van, itt Nagykabátban és napszemüvegben vagyunk éjfélkor. Ezen a gyorsított felvételen pedig jól látszik, hogy a nap itt május közepe és július vége között sohasem bukik le a horizont alá, éppen csak súrolja azt. Ezt a fenséges látványt elnézve pedig az utazó ilyenkor érti meg, hogy miért kellett 5000 kilométert autózni észak felé.